Néhány jó tanácsot szeretnék adni a szülőknek, pedagógusoknak. A szabályok, a korlátok, a következetesség, amit mindig elmondtunk, ami nagyon-nagyon fontos. Egyszerre egy dolgot mondjunk neki, mert ezt tudja megjegyezni. Erővel nem megy. Tehát ezeket a gyerekeket csak szelídíteni lehet, megtörni nem. Ők azok, akiknek ha olyat mondok, akkor azonnal visszavonulnak és azonnal támadnak, és nem azért, mert rossz gyerekek, egyszerűen így vannak beállítva. Nagyon sok dicséretet kell nekik adni, nagyon sok segítséget, hogy minél jobban tudják csinálni a dolgukat, és ezt nyilvánosan kell. Ha megszidom, ha rosszat csinál, ez 4 szem közt. Nem szabad megalázni ezeket a gyerekeket. Egyébként egyiket sem, de ezeket különösen. Az ADHD-s gyerekek borzasztó szenzitívek, megérzik azt, ha én úgy megyek be egy csoportba, egy osztályba, hogy én tele vagyok feszültséggel. És azonnal azt az állapot tükrözik vissza. Tehát ők rögtön megérzik azt, hogy én milyen lelkülettel megyek be. Nekem még volt egy tanárom, aki azt mondta, hogy ha tele vagy feszültséggel, tele vagy rossz dolgokkal, ne is menj be közéjük. Mert hogy ezt megérzik, és ezt visszatükrözik neked, és csodálkozni fogsz, hogy azonnal rosszat kapsz tőlük, holott te még meg se szólaltál. Ne a hangunkat emeljük. Tehát soha ne üvöltsünk egy gyerekkel, soha ne ordítsunk rá távolból, hogy menjünk oda. Minél közelebb megyünk a gyereknek, annál félelmetesebb lesz, hogyha én a fülébe sugom azt, amit én mondok. Tehát sokkal többet érünk el ezzel. Megfelelő jutalom és a megfelelő büntetést kell kiválasztani. Ezeket a gyerekek elé szemléletesen ki is kell tenni. Tehát az a legjobb, ha ezt írásban kitesszük a falra, előre megbeszéljük, hogy miért mit lehet kapni. Soha nem adok azért büntetést, hogyha valaki rosszat csinál, nem írok be az ellenőrzőjébe. Azt mondom neki, hogy csináljon 5 guggolást, ha csúnyán beszél például.